mindenkinek Eliminator vagyok, és ebben a mai videóban azt fogjuk kifejteni, hogy a Tyloszinák most tényleg kihaltak, vagy csak elhitették velünk ezt több mint 100 évig, vagy hát nem több, hanem kevesebb, mint 100 évig. Ugye a Tyloszinák azok az állatok, amiknek a hátukon vannak ilyen kis csíkok, de nem az egész csíkosak, ott hátukat a farkuk fölött, és nagyon kuzelszerű állatok, és ezt más néven elszínes farkasnak is, meg tasmántigrisnek is nevezik, és elvileg terjednek olyan fotók, meg képek, hogy valakik látták is ezt az állatot. Ugye legtöbbre van magyarázat, hogy róka, meg hogy ilyesmi, ugye nem kiderítettek ezek az állattudósok, de van egy nagyon-nagyon furcsa kép, egy meghökkentő kép, amit ide most bevágok, ami tényleg nagyon furcsa erről az állatfajról, mert lehet, hogy ezen a képen tényleg egy ilyen állatfajt kaptak lencse végre. Ugye még miért bárki beszólna, hogy ennyit tudok csak, hát el kell mondanom, hogy ez a téma iránt nem nézem utána, szóval én azt mondom, amit tudok erről az állatos dologról. Amit még megemlítenék ezzel kapcsolatban, az állatfajt azt 1936 óta nem látták, és 1986-ban nyilvánították ezt az egészet halottnak, ugye ezt az állatfajt. A leges észlelés ezzel az állatfajtával kapcsolatban az 1983 volt, de volt már 2012-es észlelés és 2023-ban, 22-ben, 24-ben megnövekedett ezeknek az észleléseknek az aránya. Ugye legtöbb videón egyértelműen látszik, hogy kamu, ugye a fül dinamikája miatt, hogy ugye a Tyloszineknek ilyen kerekes fülük van, míg a rókáknak ilyen élesebb, és akkor nagyon sokan összekeverik el a rókákat a Tyloszinekkel, meg az másféle rókafajtákkal, sőt volt, aki wombatokkal is összekeverte a Tyloszint, ezt én nem tudom, hogy hogyan, hogy ezekkel a pufi állatokkal hogy tudott összekeverni egy vékony, magasabb állatot, szóval ez így tök mindegy, de igazából, hogyha tudtok valami többet is, meg ilyesmi dolgot, meg hogyha lesz erről a dologról újabb fajta hírek, meg infók, akkor én jövök egy új videóval. Én Eliminator voltam, csőztök!